Gyula Lepel, kiderült a Kibelezett Szívex főszereplői. Szocsi 2014, hamarosan következik a 22. téli olimpia. Royal Wedding, nyáron lesz a királyi pár esküvője. Köszöntöm Önöket, Önök a BBC Hungary BBC News adását látják. Február 7-én veszi kezdetét a 22. téli olimpiai játékok Szocsiban. A BBC Hungary 300 órát közvetít élőbe, többek közt a megnyitó és záró ünnepségeket, illetve a szánkóversenyeket is. A 2014. évi téli olimpiai játékok hivatalos nevén a 22. téli olimpiai játékok egy több sportot magába foglaló nemzetközi sportesemény lesz, melyet 2014. február 7-e és február 23-a között rendeznek meg az oroszországi Szocsiban. Oroszország még soha nem rendezett téli olimpiát. A Szovjetunióban, Moszkvában volt már nyári olimpia 1980-ban. Szocsi városa a NOB 119. ülésén 2007. július 4-én Guatemala városában nyert el a 22. téli olimpiai játékok rendezési jogát. A résztvevő országok között feltűnik például India, az amerikai Virgin-szigetek, Észak-Korea, Puerto Rico, Románia és Magyarország is. Magyarországot 16 sportoló képviseli. Az olimpián 15 sportágban összesen 98 versenyszámot rendeznek. A királyi pár nyáron mondja ki a boldogító és sajtóértesülések szerint Madridba fognak nászútra menni, ahol terveik szerint egy Real Madrid mérkőzést is megnéznek. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true. There must be an angel with a smile on her face when she thought up that I should be with you. But it's time to face the truth. I will never be with you. Nyáron fejeződik be a BBC Hungary népszerű sorozata. Forgatások már elkezdődtek, az utolsó rész augusztusban várható. A főszereplők kirétére is fényderült. Milyen érzés a Kibelezett Szívek utolsó részében szerepelni? A világ legjobb érzése. Nagyon jó. Thank you very much. Nagyon jó. Nagyon jó. És önnek, Gázsi, mond, milyen érzés, hogy már a rész első felében meg fog halni? Mobile. Érdekes. Érdekes. Remélem túl fogom azért élni. Önnek milyen érzés volt, hogy el kell verjen egy nőt a sorozatba? Azt kell mondjam, hogy erre a pillanatra vártam egész életemben. Az egész társaság a legjobb színészekkel gyűjtjük össze tényleg, de amikor elolvastam a forgatókönyvet, akkor nagyon megörültem, hogy pont a főszereplőnőt kell elmáspángoljam. Szóval abszolút köszönöm szépen ezt a lehetőséget. És
Majd meglátják, hogy milyen. Kedves nézőink, ez volt a BBC Hungary februári hírműsora. Köszönöm a figyelmüket, a viszontlátásra!